Jó estét kívánok! Akit ma mutatok be önöknek, volt olasz úszóbajnok, Európa-bajnok, vízilabdázó. Közel 140 filmet készített, a filmes szakma, a színészek mégsem igazán fogadták el, pedig generációk nőttek fel igazságosztó figuráján. Megszámlálhatatlan mennyiségű babot evett meg és pofont osztott ki. Római irodájában fogad minket Carlo Pedersoli, alias Bud Spencer. Ez a csodalény egy nápolyi születésű ősolasz, aki 6 kilóval született Carlo Pedersoli néven, gazdag, iparos, nagypolgári családba. Nem csak kivételes megjelenése, de sportteljesítménye is kimagasló volt. Ő volt az első olasz, aki 1 perc alatt úszta a 100 métert, annak ellenére, hogy dohányzott, és a rossz nyelvek szerint közvetlenül a medencébe ugrás előtt dobta el a cigarettát. Spencer sohasem álmodott filmes babérokról, de fontos tudni, hogy az egyik legnagyobb európai filmproducer lányát vette feleségül. 30-as évei végén sportkarrierjének már befellegzett, sok milliós adósságai, váltói voltak, és egyszer csak jött egy lehetőség. Egy olyan ajánlatra, amit ön kapott legelső alkalommal, azért nehéz nemet mondani. Ugye megkérdezték, hogy beszél-e angolul, mondta, hogy nem. Van-e szakálla? Mondta, hogy nincs. Tud-e lovagolni? Mondta, hogy nem. És ajánlottak egy olyan gázsit, amitől mindenki hanyat dobja magát. Így kezdődött a filmes karrierje, ha jól emlékszem. Igen. Ez így van. Én soha nem láttam azelőtt lovat életemben, csak a lóversenypályán. Minden reggel megborotválkoztam, és angolul nem beszéltem. Hogy tudtak kommunikálni egymással angolul, az amerikai színészekkel, hogyha ő nem tudott angolul? Felteszek önnek egy kérdést. Egy cowboy hány szót használ? 3. Na, ha megtanulja ezt a 3, már beszél is angolul. Maradj veszteg a fenekeden! Ülj vissza! A western filmekben lehet, hogy elegendő volt Bud 3-szavas angol szókincse, de azokban az amerikai filmekben, amelyek őt igazán híres és gazdaggá tették, már kevésnek bizonyult. Ma már nem titok, hogy angol nyelvterületeken Bud Spencert szinkronizálták, ugyanis ő csupán a szövegek kezdő és befejező szavait jegyezte meg, a többit pedig hozzáhalandzsázta. Tudod, hogy miért hordom ezt a cumit? Ne. Azért, mert még mindig én vagyok a mama kedvence. Végszavakat kellett adni a színészeknek, azt hogy oldotta meg? Nem voltak párbeszédek ezekben a filmekben. Mikor felajánlották nekem annak idején, hogy 8. Henriket játsszak, vagy Gullivert, mondtam, hogy nem, mert nem bírtam volna. Honnan tudta, amikor sikeres volt, elismert volt, és biztos nagyon kevesen mertek önnek nemet mondani, hogy ön ezt nem vállalhatja el. Ezt nagyon kevés ember tud egy ilyenre nemet mondani, hogy Falstaff legyen, hogy Gulliver legyen, hogy 8. Henrik legyen. Ha ma azt mondanák nekünk, hogy magyar filmet kell forgatnunk, és csak kevés dolgot kell kimondanom, akkor azt megtanulnám fejből. Ha viszont párbeszédet kell mondanom, akkor egy évig kell készülnöm, hogy fejből megtanuljam. És amikor fejből dolgozom, már nem vagyok színész. Akkor már nem tudok semmit sem alkotni, kreálni, mert nem anyanyelven beszélek, nem anyanyelven gondolkodom. Ide nézz! Azért nem haragszik, ha én úgy gondolom, hogy ahhoz, hogy valaki ilyen tudatosan és bölcsen tudja leírni a sikeres éveit, ahhoz nagyon, az biztos, hogy a sportolói sikerekből táplálkozik. Mert az a fegyelem és az a teljesítményközpontúság, az 38 éves koráig az embernek nagyon bekódolja a tudatát. Szerintem, ha ő nem lett volna ennyire sikeres sportoló, akkor nem lett volna ilyen intelligens sztár. Ez igaz. Egész életemben végig kísért az, hogy ilyen vagyok. Az én életem, remélem, hogy még egy kicsit élhetek, hogy mindig újabb és újabb dolgokat véghez vihessek.
De ami a legfontosabb számomra az az, hogy én mindig egy csodálatos dilettáns voltam, és az is maradok. Magnifico, splendido dilettante. Hello, Popeye, hogy így egyedül? Hát, a mamám Kaliforniában van, a papám meg tudj Isten hol. Az előbb azt mondta, hogy majd elmondja, hogy maga szerint mi volt a sikere kulcsa. Ez a csodálatos dilettánság, vagy mire gondolt? È un segreto dell'uovo di... Ez egy olyan titok, ami a Kolumbusz tojásának titka. C'è un grande produttore... Van egy nagy filmproducer, aki néhány napja halt meg, Dino De Laurentiis, col quale io ho fatto... akivel én kb. 20-22 filmet forgattam. Ő egyszer a tévében azt mondta arra a kérdésre, hogy mi a sikerének a titka, hogy a sikerem titka a 3C. il suo successo. 3C? Le tre C. 3C. Cervello, Az agy, cuore a szív, e coglioni. és hogy fasz a gyerek vagyok. Tudja, egy tökös fiú. E io gli ho detto, Dino, És én erre azt mondtam neki, Dino, az én sikerem a 4. C, És az la quarta C è az a fenék. Ez azt jelenti, hogy szerencsés vagyok. Se non Mert ha capiti nem abban a del pillanatban vagy ott, amikor a siker ott vár rád, akkor vannak csodálatos színészek, akik egész életükben szenvednek attól, hogy nem éri őket utol a siker. annak ellenére, hogy Bud Spencert a világ leghíresebb színészei között tartották számon, a kollégák jelentős része sohasem fogadta el. Talán ez lehet az oka annak, hogy Carlo Pedersoli alias Bud Spencer 120 filmmel, az olasz Oscarral és egy életműdíjjal a háta mögött még mindig nem tartja magát igazi színésznek. Kicsit beszéljünk erről a dilettáns csodáról, mert ez engem izgat, hogy ezek a filmek hogy készültek, honnan tudták, honnan érezték azt, hogy két pofon, egy nagy koki, egy jó poén, egy kedves mosoly mekkora sikert tud elérni. A legfontosabbal kezdem. Terence Hill egy színész, én pedig egy karakter vagyok. Ez egy nagy különbség. Soha nem vesztünk össze, soha nem vitáztunk. Hogy lehet az? Due attori? Két színész mindig rögtön vitázik, de egy színész és egy karakter az nem. A hiúság az a színész tulajdonsága. Egy karakter is lehet hiú, de én nem vagyok az. La vanità, che ha sempre la... Én még féltékeny sem vagyok. Lo può avere anche il personaggio. Valami rossz tulajdonsága csak van. Anche se ce l'ho, Ha van is, nem keresem. non la cerco, non ho capito. Ezt azért talán mégse kellett volna. Nem igazán szép dolog a kisebbet pofával belenyomni egy tortába, főleg nem az én tortámba. Hussolj. Márhogy én. Te. Amikor mondjuk a helyzeteket kitalálták, akkor abban önök Terence Hill-lel aktív résztvevői voltak egy bunyónak, egy párbeszédnek, egy szituációnak? Abbiamo inventato addirittura Kitaláltunk sok mindent. di lavoro. Egész forgatási napokat mi találtunk ki. Ami a bunyót illeti, 1 perc bunyóra 1 hetet forgattunk. 1 hetet dolgoztunk rajta. Una settimana. Perché tutto... Azt jól elő kell készíteni. Mentre invece... Amit viszont mondtunk egymásnak, azt ott találtuk ki, automatikusan egymás között. Beláthatod, hogy amikor Vén Ribancnak nevezte a mamánkat... Talán nem Ribanc. De Vénnek nem Vén. Ecco dove la differenza. Amikor 2 színész, 2 főszereplő színész van a színen, akkor valahogy mind a 2 többet akar a másiktól. Protagonisti, ognuno vuole Több közeli képet, több képet profilból, többet akar beszélni. Amikor ott a karakter és a színész, akkor azok nem vitáznak, mert engem nem érdekelt az, hogy engem többször mutassanak, vagy többet beszéljek nála. Érti? interessa il fatto di avere più parti. És ez kicsit fordítva is így van. Aztán meg Terence sokkal fiatalabb volt, mint én. 10 év van köztünk. Amikor én sportoló voltam, ő már akkor követte a pályafutásom, és már akkor is tisztelt. És ismerte azt, amit én teljesítettem a sportban. Ez is jót tett nekünk, jót tett a kapcsolatunknak. Aveva già un rispetto su quello che io facevo nello sport. Na, ne heveskedj, Charlie, nyugodj meg. Tudom, ha ideges vagy, még lassúbb a felfogásod, de
Hallgass végig. Megmagyaráz... Charlie, emlékszel, amikor kicsik voltunk, külön-külön nem boldogultunk. De hogyha összefogtunk, elbántunk mindenkivel, igaz? Jaj, bocsánat! Sokan azt gondolják, hogy Bud Spencer és Terence Hill az életben legalább olyan jó barátok voltak, mint a filmvásznon, de elárulhatok egy titkot, ez inkább csak egy profi munkakapcsolat volt, sokkal kevésbé barátság. Pedig Terence, ha Rómában jár, mindig beugrik Budhoz egy spagettire, a rossz nyelvek szerint azért, mert a felesége nem főz neki. Az önök között lévő kapcsolat az egy legendás barátság. Hogy lehet ezt az idő múltával, a hétköznapokban fenntartani? Mik a szokásaik? Most mikor találkoznak? Milyenek ezek az együttlétek a filmen kívül? Nem olyan kapcsolat ez, mint a színen volt. A színész és a karakter az életben nem feltétlenül barát. És egyébként is nagy különbségek vannak közöttünk. Ő neki német édesanyja van, és ez nagyon fontos, mert ő kemény, pragmatikus az életben, én viszont nápolyi vagyok. Nápoly adta nekem ezt a fantáziát, ezt az érzést, azt, hogy az életben táncolok, jól érzem magam, olyan, mintha virtuális életet élnék. Talán nem is gondolnák, de a két sztár a kezdetek-kezdetén nem ért túl jól a filmezésből. Spencernek állandó adósságai voltak, pedig a 70-es években már világsztárnak számítottak, de a gázsijuk ezt mégsem tükrözte. Mennyire voltak önök megbecsülve? Szakmailag, emberileg és anyagilag? Mindenek előtt ugyanúgy kezeltek bennünket itt Olaszországban, mint akárhol máshol a világban. Nagyon népszerűek voltunk. Ha mozifilmet készít, akkor tudja, az a főnök, aki a pénzt hozza. És az vagy a producer, vagy a rendező. Így ők is keresnek a legtöbbet. Mi abban az időben nem tudtuk, hogy ezek a filmek ilyen sok pénzt hoztak a konyhára, de nem panaszkodom. De ami ennél sokkal fontosabb, hogy a filmgyártás a legbizonytalanabb munka a Földön, ami csak létezik. Ha vége van egy filmnek, akkor már nem tudja, mi lesz magával és az életével tovább. Mi lesz a sorsa annak, amit letett, igen? És ez súlyos, a kapcsolatokban is érezteti hatását. Magányos, nagyon magányos. Ideje elárulnunk a művésznév eredetét. A Bud a Budweiser sörből származik, amelyet a fiatal kalandor hordószámra vedelt Brazília őserdeiben. A Spencer pedig tisztelgés az amerikai filmművészet óriása Spencer Tracy előtt, aki hősünk példaképe volt, amióta csak meglátta a filmvásznon. Van olyan film, amit ma még szívesen megcsinálna? Én tudom, hogy nyilván a korral az emberek az ambíciói sem biztos, hogy pont ugyanerre hajtják. Azt a filmet akarom leforgatni, amit én írtam. Egyébként már több filmet írtam, de ennek az a címe, hogy Jézus nagypapája. Én lennék Jézus nagypapája, aki ugye nem is létezett, hiszen ugye ott volt József és Mária. Igen. Ebben a filmben egy kitalált nagypapa, Jézus nagypapája találkozik Jézussal Názáret és Betlehem utcáin, és együtt élnek egy időszakig. Amíg Jézus 10-11 évesen be nem lép a templomba. Jézus itt csak egy gyerek, és nem beszélünk hitről, Máriáról, Józsefről, és nem beszélünk a rómaiakról sem. Csak egy gyermek és a nagypapája, erről szól a film. De akkor még nem szakadt el a filmes világtól. És van egy Piedone sorozat is, melynek Németországban is nagy sikere volt. 10-10 rész a tévében Piedonéval. Ez a Piedone egy nyomozó, akinél sosincs fegyver. Most ezek a projektjeink vannak. Aztán énekelek is, dalokat is írok. Me lo dijo un tal. ¿Cómo se llama? El indio Chaparral. ¡Hoy, hoy, hoy! A pofonok koronázatlan királya eddig 6 nagy lemezt adott ki, és jövőre egy olasz koncertkörutat is tervez. Nekünk nem énekel valami? Én tudom, hogy ez olyan nehéz így, de... Nelly, un disco mio, gli facciamo sentire. Felteszünk egy lemezt, és meghallgatunk egy dalt.
Amin ön énekel? Ho fatto le parole. Aminek én írtam a zenéjét, a szövegét, meg én is énekeltem. Adesso quando Jövőre 12 dalom jön ki lemezen. uscirò con 12 pezzi miei. Ez az a dal. Che ne parliamo a fa? Che ne parliamo a fa? Che ne parliamo a fa? Si sentiva l'odore del ro. Amikor ezt énekeltem, akkor rózsaillatot éreztem. Ez a szöveg. Col cuore. La gente parlava col cuore. Most csak pénzről beszélünk. Nessuno Senki nem beszél többé szerelemről. Che ne parliamo a fa? Bud az igazságosztó, akit mindenki szeret. Egyedülálló jelenség a filmvásznon, talán csak Columbo hadnagy betegszik vele, de az ő igazságai, hát mit mondjak, ma már talán avitnak tűnnek. A mai kor bonyolultabb lett annál, hogy néhány jól elhelyezett pofonnal helyére lehessen billenteni a tengelyéből kifordult világot, ezt talán sajnálhatjuk is. Az az erkölcs, azok a szimbólumok, az a karakter, az az igazságosztó karakter, amit ön képvisel, annak ma is lenne helye a világban. És mégsem ez kerül előtérbe a mozivásznon, a színházban, a napi hírekben. No, signori miei, qui è successo qualche cosa. Én úgy gondolom, hogy önök is látják, mi történt itt az évek folyamán. Io credo che anche voi ve ne rendete conto. La mia Az én osztályom, az én generációm, 1929-ben születtem, átélt egy nem televíziós korszakot, háborút, kompjúter nélküli világban nőttünk fel. televisione. Un periodo Én csak egy hónappal ezelőtt tudtam meg, hogy mi az a transz szexuális értelemben, mert korábban nem beszéltünk ilyesmiről. Nem ismertük ezeket a szexuális kapcsolatfajtákat. Ma már erről szólnak a televízió műsorok. io la bellezza 4 unokám van, a legkisebb az 1 méter 92 centi. con i quali De sajnos már nem értünk egymással szót, nem értjük egymás problémáit. A szorzótáblát nem ismerik, nem tudnak kézzel írni. A mai generáció tagjai már más emberek, nem beszélünk egy nyelvet. sono altri uomini. Az, hogy valaki homoszexuális, az ma már nem titok. Mindenki erről beszél, és én ezt nem nagyon értem. Vannak meleg barátaim, de az az ő dolguk, erről soha nem beszéltünk. Tale. Ho amici omosessuali, ma sono fatti loro. Appartengono al loro modo Nem olyan furcsa, csak más. Én ezt elfogadom, mert a barátaim, akik értékeket képviselnek. Az, hogy melegek, nem is tudtam. Ez egy példa. che poi sono Mostanában az emberek csak olyan dolgokról beszélnek, ami nem fontos. Előtte elmenni, ajola kérni nagy csócsót, Charlie. Csocsó? Rendben. Megcsocsolak. Annak ellenére, hogy Carlo Pedersoli alias Bud Spencer több mint 50 éve nős, mindig szerették a nők, és mit tagadás, a rossz nyelvek szerint ő is szerette őket. Több mint 100 filmmel, sikerekkel és egy nagyszerű kalandos élettel a háta mögött a bölcsöreg Bud Spencertől nem lehetne megkérdezni, hogy ő és a nők mit jelentettek egymásnak. Mert valahogy azt gondolom, hogy nagy kalandoknak kellett történni ott valahol Nápoly és az amerikai filmstúdiók környékén. Nagyon szerették a nők? Ma mare no. Nem szerettek, inkább kihasználtak. E siccome a me mi piace, Kihasználták. Siccome Hogy a me mi lehetett egy ilyen férfit kihasználni? Én pont a fordítottját come gondolnám. facevano? E mi piacevano. Tetszettek nekem, nagyon szerettem őket, én is. Nem vagyok hülye. De élt a lehetőségével, vagy visszaélt a lehetőségével? No, approfittato. Nem használtam ki, az túlzást lenne, magától jött. Ne felejtsük el, hogy mi azért bestiák vagyunk, állatok vagyunk, mindannyian mi emberek. C'è un filosofo. Van egy filozófus, Descartes, aki azt írta, cogito ergo sum, gondolkodom, tehát vagyok. No, la cosa grave, non Ezek nagyon jelentős dolgok, ezek súlyos dolgok. Az én agyam, az 28 éves, tudják? És a 28 éves agyam olyan dolgokat parancsol nekem, és az alsó testem meg üvölt, mert nem bírja követni az agyamat. di qualche cosa che non riesce a seguire il cervello. Figyelmeztettem a családomat, hogy abban a pillanatban, ha az agyam már nem fog működni, és ez hamarosan bekövetkezik, figyelmeztessenek, mert én nem biztos, hogy észre fogom venni. Hagymás bab.
Én is szeretem a hagymás babot. Ha nem haragszol, ez az enyém. Színház, és ma már nyugodtan mondhatjuk, filmvászon és tévéképernyő az egész világ. Bud szerepet alakított egész életében egy jól kitalált karakter, és ez a találmány sohasem mondott csődöt. Sosem kellett rajta alakítani, igazítani, modernizálni, keményíteni vagy finomítani. Úgy volt jó, ahogy volt, de ez akkor is csak egy szerep. De milyen a mögötte meghúzódó ember, aki öregségére még a politikába is belekóstolt Berlusconi pártjának színeiben, de szerencsére hamar elunta. Mindenek előtt mi megszülettünk, akik most itt vagyunk. Vagy a világ bármely részén, amikor megszületünk, színésznek születünk. Ön most színészkedik, és én is, mindannyian. A magatartásunk, a viselkedésünk olyan, mintha felment volna a függöny. Csak egy pillanatban ereszkedik le a függöny, amikor a WC-n ülünk. Egyedül. Igen, egyedül. Abban a pillanatban, hogy kilépek a WC ajtaján, abban a pillanatban elkezdek színészkedni, elkezdek játszani. Ki ez az ember, szenyor? Az ördög bal keze. Bud nem kapkodta el életrajzának megírását, 80 évesen adta ki a memoárját, de ki írta a könyvet? Carlo Pedersoli? Abban a könyvben, amit én írtam Carlo Pedersoliként, Carlo Pedersoli mindig haragszik Bud Spencerre. Mindig vitázik vele, mert az, amit Carlo Pedersoli tett, az Carlo Pedersolié. És amit Bud Spencer tett, az Bud Spenceré. Az a közönségnek szól. Az nem az enyém, az csak a közönségnek tetszik. És 80 éves korára az ember Carlo vagy Bud? Én mindig Carlo vagyok. Még 200 évesen is. A mi Budunk szerény fickó pedig volna mivel büszkélkednie kalandos életpályáján. Jogi diplomája mellett sikeres sportoló, az olasz Európa-bajnoki vízilabda válogatott tagja, akire így emlékszik Kárpáti György, az 1954-es világbajnokságról. Jóképű, szélesvállú srác volt, akinek már zsebében volt az amerikai filmszerződés, ezért csak azt kérte, hogy a meccsen vigyázzunk a fogaira. Mi cserébe egy szép olasz dalt kértünk tőle a 7-3-as győzelem utáni banketten, és ezt be is vasaltuk tőle. Szeretnivaló dilettáns sztárt ismerhettek meg, aki még ráadásul bölcs is, hiszen lehetett volna 8. Henrik, Mikulás, vagy akár Falstaff, de nem, ő megmaradt nekünk Bud Spencernek. Nem szép dolog bántani a kisebbet. Világos?